Vidámság, nevetés és jó hangulat. Színészek hirdetik a nevetés gyógyító erejét Nyíregyházán immár 15 éve bohóz doktorokként. Az elmúlt évek során mind magam, mind pedig a kollégáimnak rá kellett jönni, hogy egy ilyen jellegű jelenség egy beteg gyerekeket ápoló kórházban elfér, mert aki megfigyeli ilyenkor a gyerekeknek az arcát, amikor ők itt vannak, és doktorként segítik a bohózkodással a mi munkánkat, akkor az egy felvidító élmény. És amikor látjuk a szülőket, hogy a gyerekük a betegségük kapcsán mosolyt tudnak adni számukra is, ez egy nagyon-nagyon felemelő érzés, és én ezért tartom nagyon fontosnak, hogy a jövőben is ezt megpróbáljuk tovább folytatni. Nagyon csinos, nagyon-nagyon szép lesz. Igen, nagyon jól megy. Meddig kell fújni még? Tojás! Hol vagytok egyébként? Cukor. Haló? Cukor. Hol vagytok? Anya? Hol van? Hol? De nem látok benetek. De hol vagytok? Segítség! Beszorultam. A bohóz doktorok munkájuk során a humort használják, ezzel nem csak a feszültséget oldják, de el is terelik a gyerekek és szüleik figyelmét a fájdalomról és a szorongásról, hiszen a lélek legalább annyira fontos, mint a fizikai test. Egy betegség ugyanis nem csak a testet betegíti meg, hanem a lelket is. A bohóz doktorok ezért mára sok gyermekkórház szerves részévé váltak, Nyíregyházán például szerdánként vizitelnek. 35 bohóz doktorunk van jelenleg, és Budapesten kívül, Debrecenben, Nyíregyházán, Miskolcon, aztán Pécsett, Kaposváron, Tatabányán, Törökbálinton, és hát hamarosan Salgótarjánban is. A cél, hogy ne csak a gyerekek gyógyulását segítsék elő a jó hangulattal, hanem nevetéssel adjanak erőt a szülőknek, ápolóknak és orvosoknak, időnként pedig a tévénézőknek is.